Ma már sokan az Organó kávéval azonosítják Gyulai Szilvesztert. Engem az érdekelt, hogyan kezdődött az egész. Mi volt az a pillanat, amikor meglátta a networkben a lehetőséget, és miért pont az Organót választotta? Hálózati marketingben a kitartás az egy nagyon-nagyon fontos elem, és az én indulásomhoz megmutatom neked, hogy mennyire fontos volt a kitartás, de nem az én kitartásom, hanem nézzük más kitartása. Képzeld el, az történt, hogy a feleségem mindig nyitott volt az egészségre. Mondjuk azt, hogy a feleségem az egészség felelős az otthonunkban, ez sok helyen van így, nálunk is így van. Az újra keresem az életemet, és hogy mivel kezdjek foglalkozni, nagyon-nagyon mondogatta a kedvesem, hogy figyelj, ez az MLM, szerintem ez jó lenne neked, szerintem ebben te ügyes lennél. És a Kriszta valamivel pár hónappal az én MLM indulásom előtt, mint vitamin felelős, egy hálózati marketing cégnek a termékeit megvette, beregisztrált, és ő ott úgy volt neki egy pozíciója, és akkor hazahozta így az egészségtermékeket. És akkor elfogyott az egészségtermék, és akkor egy pár hónapra megint a Kriszta vásárolt egészségterméket. És akkor esett le nekem a tantusz, hogy a hálózati marketing, ez mekkora okosság lehet. És ott van nekünk már a Kriszta miatt egy pozíciónk. Pénzem nem volt, hogy induljak hálózati marketingbe, és úgy gondoltam, hogy akkor ott van egy pozíciónk. És én beszóltam így telefonon, megkerestem, 2012-ben vagyok most, 2012 évvégén, és megkerestem a Google-ben azt a céget, interneten, megkerestem egy hálózati céget, azt a céget interneten, és fölhívtam őket így telefonon. Jó napot kívánok, maguk MLM? Igen, mi vagyunk azok. Jó napot kívánok! Én szeretném ezt csinálni, jó napot kívánok. Van is valamilyen, nekünk van ott valami már megvéve. Ha van valaki meg tudja mondani, hogy itt mit kell csinálni, én azt megtanulom, azt akkor meg fogom csinálni, jó napot kívánok. Én nagyon nagy üzletet akarok, jó napot kívánok. Majd visszahívjuk. Vártam gyerekek tűkön ülve, hogy visszahívnak. Eltett egy 3 nap, nem hívtak. Megint bepötyögtem a számot. Jó napot kívánok, tudja, én vagyok az, aki szeretnék MLM üzlet indít, tudja, nekem van egy pozíció, és én szeretnék olyannal beszélni, aki meg tudja nekem mondani, hogy mit kell csinálni, én megcsinálom. Én akkor ezt meg fogom tanulni, és meg fogom csinálni. Jó, majd vissza fog hívni önt a XY. Nem mondom ki a nevét, tök haverom lett azóta. Eltelik egy hét. Jó napot kívánok, nem hívott az XY, de én ezt nagyon akarom. Tessék eljönni, lesz egy rendezvényünk, itt, akkor meg tudja tanulni, hogy találkozik majd úgyis olyannal, aki majd akkor segít magának. És akkor én így elmentem így egy rendezvényre. És ott láttam taxist, nagymamát, nyugdíjast, hozzám képest, én, tudod, a bíráló énem, neked is lehet, hogy van bíráló énem, tudod, hogy miről beszélek, a mamika, a taxis, a lejjebb lévő öregem utazik, pénzt keres, nekem meg egy ruppom nincsen, nem utazok, csak a maradra, érted? Rohadjak meg, hogyha én ezt nem fogom megcsinálni jobban, úgyhogy én ezt nagyon akarom csinálni. De egy másik elegánsabb céget választottam, az Orgánót, ahol elegáns a csomagolás, elegáns a termék, és egyszerű a termék. Kávézni mindenki kávézik. És az, aki nem hívott engem ott vissza, én követeltem ki magamnak, hogy hálózatba akarok indulni, én mentem el rendezvényre, magamat hívattam meg, nem hívtak vissza, annak az üzletnek gyémántja volt, aki ott mondta, hogy majd visszahívom. Azóta ő már tudja, hogy mit vesztett azzal, hogy engem nem hívott vissza, de én az elegáns üzletet választottam, és azt, ami napi fogyasztási cikk. Mert szerintem az emberek tudják, hogy kávét nem kéne inni, de minden áron isszák. Tudják, hogy vitamint viszont kéne, azt meg elfelejtik, hogy nem igen isszák. Vizet kéne inni, nem kávét, de kávét isznak, nem vizet. Úgyhogy ez az én rövid indulási történetem. Ha kíváncsi vagy, hogy alakul tovább a sztori, kövess be!